áll. Kikente fente jó korán, és pörölt rajta korán, a csősztől látta, aki ma hajnalban arra jár. A szitakötő ráköszönt, a kisfak boldogat, no lám csak, mennyi tisztelet és mennyi hódolat, embernek néznek úgy bizony, a bajszó nem kutya, csupán meghaltál mindjárt, csőszé akkora. Peckesen létszel földre jár, pálcáját pergeti, kacagarét és a margarét a cincért nevezi. Pedig a 8-as sorszámú Sebestyén Gábor.